Szerbusztok, Dévény Ildikó vagyok, színművésznő. Pécsi születésű, tehát én tükepécsi vagyok. A Pécs szerelme az belém van kódolva, de az ország nagyon sok városában dolgoztam, színházakban, és akkor kezdtem igazán értékelni Pécs városát és gyönyörűségét, amikor elmentem más városokba, hogy az ország legszebb városában élünk, az, hogy mediterrán, az, hogy itt az utcán mennek az emberek, és nevetnek, és csókolóznak, és esznek, és boldogok, és humoruk van. Ilyet én más városban, az ország más területén nem láttam. Úgyhogy, ha valaki boldog akar lenni, vagy nevetgélni, akkor csak Pécsre kell jönnie. Sziasztok! Ha látod az ismerős tájat, a gondok mindig messzire tűnnek. Látnod kell, hogy honnan jöttél, az utcák itt mind ismerősek. Minden ház és minden udvar, a park, a tér mind rád köszön.